És az bíró, vagyis én rajtam nem fogsz ki. Jó egészséget és hasonló jókat kiváldok Továbbá, hogy a bíró választás esztendeibe kerültünk. Ma azt látom, hogy fekete gyombár andorás esküdnek is keletkezik pártja mivel, hogy mögörigyelte tőlem az bírói méltóságot. No hát, ásta is az árkot a hátam mögött. Noszlám még avval támasztott pártot magának, hogy az undi. Hát, te, Görög Gábor az biro, több a községnek a költsége. Nem szóltam érte, mert mondok, a saját lyukába kő megfogni a rókát. Hát, hogy közgyűlés dobót adtam összve nemzeti ügybe. Mondom a gyűlés végén, hogy mondok, tizenhat vén a van párosan az vasúti tőtés mellett. Az a községé, de mivel, hogy a vasút is, az maga tulajdonának tarti. Legjobb lesz a fákat idejébe elemelni a község javára. Hát mondok, mivel, hogy ez költségbe kerül, nyilatkozzék ki ki, hogyan lehetne ócsóbban. Hát, ki két forintot számított, ki hármat, Végtére föláll, gyombásókor is, Azt azt mondja, hogy mivel ez a község költsége hát, ő három koronái magára vállali. Na mondok hát, utoljára én szólok. Csak annyit mondok, hogy se két forint, se három korona, hanem én Magamra vállalom, hogy semmibe se kerülj. Ma, szonditorb, sógor. már azt nem kívánjuk, ögyemök, a fene, hogy a bíró sógor ingyen fáradjon, az község javára. No, adjaként abba mondok be, észre dolgozok én, nem erőve. Ava, hogy ránk sötétedött, elhozottam az túl a hordó láncokat. Azt kivezetem az esküdteket a vasút mellé. Na, mondok, hát nem arra való-e az ész, hogy az ember éljön vele? Ava, egyik fadőrökhára köttetöm a lánc egyik végét, úgy, hogy a lánca sinag fölött emberdöréknyire volt körözbe kifeszítve. No, így köttettem össze valamennyi fát. Éjfél felé gyött egy hosszú tehervonat. A masina neki ment a láncnak azt úgy kihúzogatta a fákat párosával gyökeresti, a bök se szatjad neki. Na, a község csak elámékodott az én okosságomon, és ameddig én élök, beszélni se lehet más bíróru. Melyhöz hasonló jókat kívánok. Göre, Gábor! Bíró úr! Na, ja, igaz is. A láncokat ellapította a bagony kereke. Na, no, de az nem a község kára, hanem az uraságé.